ami érdekes a mikrotikekhez képest, hogy itt van valami hátul is, nem csak elől. Igen. Eddig eléggé idegen dolog volt, hogyha ilyet láttunk volna egy mikrotikben, de úgy néz ki, hogy most már ez lesz az új standard ennél az RDS szériánál, mondjuk úgy, mivel itt kapunk ilyen furi szlotokat, és bizony ezek U2-es SSD-khez valók. Ugyanis a Mikrotik eddig teljesen portfólió idegenként, vagy termékpaletta idegenként úgy döntöttek, hogy beszállnak az ilyen szerveresebb piacba is, és ez az eszköz nem csak egy potens router, egy eléggé jól felszerelt switch, hanem emellett még egy storage szerver is.